Sziasztok! Szeretettel üdvözöllek a YouTube csatornámon. Na, megkérdeztem és kértétek, szinglis kirakás lesz, viszont azon gondolkoztam, hogy igen ám, csak ott a gond, hogy egy 30 éves szingli más szeretne, mint egy 40 éves szingli, vagy egy 50 éves szingli, vagy esetleg még aki azután is szeretne párkapcsolatot. Tehát úgy fogom csinálni a kirakást, és akkor majd megpróbálom időkóddal elválasztani, hogy amennyiben 30-as éveidbe vagy és szingli, akkor kérünk néhány lapot, hogy lássuk, hogy mit üzen neked az univerzum. Azt tudnod kell, hogy ez egy általános kirakás, ami nem helyettesíti a személyes kirakásokat, de üzenetet kaphatunk, tehát én ezt soha nem zárom ki. Érdemes megnézni azért is, mert ennél azért sokkal több van benne, mint hogy kártyázunk, és pont hallgattam, mert nagyon sok ilyen orosz előadót is hallgatok, és hallgattam egy ilyen podcastot, amiben elmondta az úriember, hogy bizonyám, hogy a boldogság, vagy a boldogság érzet, vagy az oxitocin termelődése, az már pedig igenis magunknak is köszönhető. Nagyon fontos mindig a hozzáállásunk a dolgokhoz. Hogyha már régóta követed a YouTube csatornámat, akkor azért láttad, hogy mi mindenem mentem keresztül az elmúlt években, és hogyha pedig nem, akkor néha meg szoktam ismételni dolgokat. Na, a lényeg, hogy pozitív hozzáállással és tudatosan tudunk jól cselekedni, akkor tudjuk jól használni az energiánkat. Negatív energiával nem sok jót tudsz behozni az életedbe, lehet keseregni, én is voltam olyan helyzetben, teljesen el voltam keskenyedve, a barátnőm meg is szüntette velem 2 hétre a kommunikációt, azt mondta, hogy olyan mértékben vagyok keserű, hogy nincs olyan dolog, ami felvidítana. Na, és akkor 30-as szingliknek mit üzen a kártya? Ez akkora nagy kártyapakli, és most, hogy fáj a karom, ezért nehezebben is keverem, de lássuk, mit üzennek a lapok. Wow! Az érmék 9-es jött ki. Az érmék 9-es, az tudjátok, hogy egy föld energia, és az érmék az mindig az anyagiakat szimbolizálja. Tehát, hogyha te egy 30-as szingli vagy, akkor valószínűleg most rakod össze a kis mindenedet is, tehát valószínűleg karrierbe is most lépsz majd egyet előre, hiszen ez a 9-es, ez már majdnem 10-es, érmék 9-es, tehát ez már majdnem 10-es, majdnem azt kell mondanom, hogy ott vagy bent a célba. Az érmék 9-es többek között kedvező pillanatokat is jelez, úgyhogy kedves 30-as szinglik, azt mondom, hogy most vagy soha. Igaz, már itt a nyár végét tapossuk, én nagyon várom az őszi hónapokat, mert szerintem akkor megindulok, és majd láttok tőlem sok-sok ilyen kinti videót, mert nagyon szeretem a természetet, csak engemet ez a meleg nagyon megfogott, és a munkám mellett itthon tartott, ugye nem is nyaraltam. Na de, jön az ősz, és jön a tél, és majd akkor utazom, úgyhogy kedves 30-as szinglik, hát ez egy gyönyörű lap, azt kell mondanom, hogy ha ismerkedsz, akkor abban az esetben is ugye, mivel kedvező pillanatok energiát hoz be az életedbe, akkor azt mondom, hogy sok esélyed van, hogy kiszűrt, hogy ki az, aki tulajdonképpen hozzád jól tud csatlakozni. Óvatosan kell fogalmaznom, mert néha elszalad velem is a ló. Oké. Itt még nincs vége ám a kirakásnak, húzunk több lapot is. A munkával kapcsolatban éreztem egy ilyen gondolatot, hogy munkával kapcsolatban 30-as szinglik még kérdeznétek, hát kérdezzünk akkor munkával kapcsolatban. Úristen, ha a botok lovagja jött ki, nagyon jó. Izzó levegő, tehát a kedvező pillanatban egy izzó levegő. Jó, oké, munkával kapcsolatban jön ki, de nem zárjuk ki a többi lehetőséget se.
ő igazán tipikusan egy olyan férfi, én úgy tudom elképzelni a botokászát, aki ilyen tűzzel udvarol, tehát hogy úristen, szinte érzem az energiáját, hogy elég heves természetű, és mégis megvan már neki egyfajta anyagi biztonság, tehát ő semmiképpen sem nem egy gyerek, tehát már gondolkodásába is, bár még lovag és fiatal, vagy fiatalos lendületű, ő már gondolkodásába is egy érettebb személyiség, tehát lehet akár veled egyidős, nem sok év korkülönbség van köztetek, ezt tudom, ezt érzem. Jó? Akivel nem rezonál, hát mindenkivel nem rezonálhat, hiszen általános kirakás. Itt meg szeretném jegyezni, hogy ma még visszanézhetők a numerológiai évekkel kapcsolatos személyes évek, születési számok, videók. Holnapi naptól azt már berakom csak előfizetéssel rendelkező tagok részére, hiszen folytatjuk azt az önismereti munkát. Nagyon érdemes szerintem csatlakozni, hiszen a mostani díja az azt hiszem egy 999 forint per hó, tehát az nem összeg ahhoz, hogy te egy megfelelő tudást kapjál, amivel talán tudod segíteni önmagadat és az életedet. Oké, 30-as szinglik. Botok királynője? Hát ez azért szép, mert a botok lovagjához el is tudlak képzelni tégedet, mint botok királynőjét. A királynő az egy lendületes nő. Itt ez a botok királynője, ő egy lendületes nő azért, úgyhogy feltételezem, hogy benned is megvan ez az energia. Lehet, hogy tűzjegyű vagy. Figyelj oda! Lehet, hogy pont ilyen tűzjegyű vagy. Nem feltételezi, hogy a férfi az, de még azt sem zárom ki. Nagyon jó párost alkottok, és itt vannak nektek most a kedvező pillanatok. Tehát lehet itt még augusztusban olyan fesztivál rendezvény, ahol esetleg meg tudtok ismerkedni, vagy pedig oda már közösen mentek el, és hát nagyon sok minden akkor kiderülhet, de így energetikába ez egy nagyon jó kezdetet ad. 30-as szinglik, hogyha most szeretnél párkapcsolatot, akkor hajrá! A munkára nem kaptunk még semmit, de remélem ez alap egy picit többet árul el. A botok 7-es jött ki sajnos, vagy nem. A botok 7-es az azért egyfajta védekezést mutat. Na most megint, hogy munkára vonatkoztatva, lehet, hogy félted a jelenlegi pozíciódat, állásodat, egy kicsit úgy védekezel az új dolgok befogadásától, de hogyha te átmész ilyen védekező pozícióba, akkor hogyan jöjjön ez a tüzes lovag be az életedbe? Tehát lehet, hogy, de jól uralod, egyébként jól tudod kezelni ezt az energiát, mert te vagy ott fölül. Úgyhogy, ha jön egy lehetőség, ez a kedvező pillanat, akkor szerintem ragad meg, és nagyon szívesen fogadom, hogyha meg is osszátok velem, hogy esetlegesen megjelente már ez az energia az életedbe, vagy hogy van-e még ezzel kapcsolatban valami kérdésed. Jó, tehát elérhető vagyok, vagy akár a kommentbe írsz, vagy akár az aranyhal 2017 @gmail.com e-mail címre. Oké, jöjjenek a 40-esek. 40-es szinglik. Hát ugye, míg a 30-asoknál még azért a gyerekprojekt ott van bőven a levegőbe, és ugye én is 29 évesen szültem a második gyerekemet, bár ugye én egy teljesen más generáció vagyok, hiszen elmúltam már 50 éves, lassan 52 leszek, tehát abba az időben mi még így gyorsan letudtuk ezt a baba projektet. Most azt kell mondanom 50 évesen, hogy egy nyugodt életem van, hiszen én már rohantam eleget, gyerekeztem eleget, és a felelősséget is elég korán vállaltam, hiszen 17 évesen már megszületett az első gyerekem. Oké, 40-es, szinglik. Kedves 40-es szinglik,
Mi vár rátok? Itt még mindig érzem, hogy lehet ilyen baba kérdés, hogy a 40-es éveitek elején, aki a 40-es évei elején van, és nem született gyermek, akkor ő még akarhat, mert érzem azt az energiát, érzem ezt a lelket, aki ott van fönt, és szeretne is leszületni. Ez nagyon érdekes, ne felejtsük el, ez általános kirakás, nem rezonál mindenkivel, nem tudom, elég sokan vagyunk, lassan 2500-an, nem tudom, kinek az energiáját fogtam most be ebbe, ezzel a baba projektes dologgal, 40-es szinglikről beszélünk. 40 éves korára azért már akinek van gyereke, az pedig iskolába jár valószínűleg, vagy még óvodás, de hogyha szingli vagy, akkor annak is megvan az oka. Hát ezért jó az önismeret, mert akkor, hogyha rálátsz ezekre a dolgokra, mint például az én esetemben is, hogy sokszor ott volt a gyerekvesztés, azt majd tulajdonképpen ennek a zárt csoporttagnak elmesélem, hogy mit is jelent az az asztrológiába. Jó, 40-es szinglik, nézzük, mit üzen az univerzum. Botok apródja jött ki. Na most a botok apródja az tulajdonképpen megint csak egy izgalmas lehetőség, tűzenergia, gyorsan jön ez be az életedbe. Igazából nem is fogod tudni nagyon átgondolni a dolgokat, hogyha kapcsolatra gondoltál, akkor gyorsan történik meg, hogyha munkával kapcsolatos, akkor pedig gyors döntést kell hoznod, mindenképpen az apród egy izgalmas lehetőséget ígér, mármint hogy ez a lap, ez a kártyalap. Oké, 40-es szinglikről beszélünk. Lássuk csak, hogy mit üzen még az univerzum. Az érzelmeid, a hold, egyfajta bizonytalanság, ez korlátozhat téged ettől az izgalmas lehetőségtől, hogy talán félsz itt a csalódástól. A hold kártyája nagyon is arra utal, hogy vannak ilyen hangulatingadozásaid, úgy, ahogy a hold változik, úgy, ahogy a hold ciklusok követik egymást, úgy lehet, hogy a te hangulatod is olyan változó. Egyszer úgy érzed, hogy szeretnél párkapcsolatot, egyszer úgy érzed, hogy jó ez a szingliség, egyfajta szabadságot ad. Aztán ugye, mivel változó hangulatú vagy, valamikor pedig tipikusan vágynál arra, hogy legyen valaki, akihez odabújjál. Jaj, nagyon érzelmes ez az energia, ezt is szinte érzem. Azt kell mondanom, hogy mivel holnaptól a zárt csoportba, tehát akik előfizetéssel rendelkeznek itt a YouTube-on, nekik rakok be videókat, és folyamatosan töltök fel majd videókat. Azért érdemes ahhoz a csoporthoz csatlakozni, mert hogy lesznek ilyen hold meditációk is, és elég sokat fogok beszélni, mint asztrológus, a hold változásáról, a hold periódusáról, tehát hogy mikor, mire érdemes figyelnetek. Jó? Tehát kedves 40-es szinglik, ne félj az érzelmeitől, és ne félj kimutatni az érzelmeket. A férfi nem fogja kitalálni a gondolatodat, a férfinak meg kell mondani, hogy mit kell cselekedni. Mostanában épp az előbb azon gondolkoztam, míg kávéztam, hogy nagyon elmentek ezek az energiák. Tehát mi nők nagyon erősek vagyunk, és a férfiak érzelmesebbek. Sokkal érzelmesebbek, mint ahogy te gondolnád, és ha csak azt mondom, hogy talán lehet, hogy sokkal romantikusabb hangulatban vannak, mint te, erős, önálló nő, hiszen hogyha egyedül vagy, akkor napként kell tündökölnöd az életedbe, tehát te vagy a pénzkereső, és hát bizony, hogy holdá kellene válnunk egy kapcsolatba, tehát a női szerep az mindig a hold szerepe, és a férfi a nap, és a nő kering a nap körül, és hogyha jól kering, akkor az a férfi nem keres magának egy másik műholdat. De remélem értitek a célzást,
itt az érzelmeidet kell egy kicsit kordába tartani, azért is érdemes csatlakoznod, mert hogy ezzel is fogunk majd dolgozni. Jó? Kedves 40-es szinglik! Kicsit bizonytalannak érzed a dolgokat jelen pillanatban, de ne aggódjál, mert kijött az érmék 8-as, gyönyörű lap, imádom, nagyon jó energiája van. Látod? Érmék 8-as, reményteljes kezdetet ígérnek a lapok. Tehát ott az érzelmeidet, ugye mondtam, hogyha kordába tudod tartani, hogyha tudatosan dolgozol azon, amit el szeretnél érni, és itt most ez nem feltétlenül, hogy kapcsolatot szeretnél elérni, a lényeg abban van, hogy tudatosan meg kell tanulnod cselekedni, és igen, ezt is meg kell tanulnunk. Nekem is nagyon sokat kellett tanulnom ahhoz, hogy ténylegesen elindítsam az életem szekerét, ne pedig egy helybe topogjak, bár nagyon sok korlát volt, van és lesz az életemben, semmi baj, azért tanulom az asztrológiát, hogy ezeket mind-mind jó analógiával ki tudjam váltani. Jó, még egy lapot húzok nektek, kedves 40-es szinglik. Retrográd Merkurunk van, nem csodálkozok, hogyha a kommunikációm is hátráltatva van, de azért én itt vagyok. Ó, érmékásza. Hát egyszerűen még a hideg is kirázott, nagyon szép lap, remélem neked is nagyon tetszik, remélem hozza is ezt az értékes lehetőséget az életedbe, amire vágysz. Gyönyörű energia, ezt vidd magaddal a kirakásból, tehát, hogy értékes lehetőségek köszönnek be az életedbe, akkor, amennyiben átrendezed a gondolatvilágodat, tudatosan megteremted magadnak azt a helyzetet, amiből tényleg ki tudod venni azokat a boldogságmorzsákat, hiszen minden napunk, minden óránk nem lehet végtelenül boldog, de lehetnek boldog perceink, és a napjainkban lehetnek boldog pillanataink. Kedves 40-esek, azt kívánom neked, hogy teljesüljenek az álmaid, a vágyaid, jó energiákat kaptál te is, én eddig nagyon meg vagyok elégedve a kirakással. Na és akkor most jönnek az 50-esek. Hát itt már magamért is izgulhatok kicsit, hiszen szingli is vagyok, és elmúltam 50. Tehát jó, megkeverem a lapokat, csak kicsit így bénázok, mert ugye már több napja fáj a karom, a jobb karom, és volt annak előjátéka is, csak én nem voltam figyelmes, hogy mire akar figyelmeztetni az élet. Oké. Úgy érzem, még kevernem kell. 50-es szinglikről beszélünk. Hoppári. Nem gondoltam volna, hogy kiugrólapok is lesznek. 50-es szinglik. Jó, ne akarjunk sokat. Sokat akar a szarka, csak nem bírja a farka. Kelyhek királya, tessék édesem, ott egy érzelmes férfi. Csókolom. Kedves 50-esek, fölköthetjük, azt kell mondanom, hiszen a kelyhek fel van érzelemmel. Vigasztaljon a tudat, hogy ő már király. Tehát egy mély érzésű férfiről beszélünk, aki megjelenhet az életedbe. Még egyszer elmondom, hogy egy általános kirakás nem rezonálhat mindenkivel, aki nem érzi az energiát benne, aki nem érzi azt az aha érzést, az csak engedje el ezt a kirakást. Nagyon sokféle kirakásokat hozok a közeljövőbe is, és hogyha visszakeresed a videóimat, akkor ott is találhatsz magadnak egy olyan üzenetet, ami lehet, hogy később kell, hogy megérkezzen hozzád. Na, tehát 50-es szinglik. Itt van ez a kelyhek királya, ez a mélyérzésű férfi, csak most azon gondolkoztam el, hogy ő vajon nem-e egy olyan típusú férfi, aki sokat álmodozik, és most már azért mi meg 50-esek, azért csak szeretnénk, hogy ez a férfi valamit letegyen az asztalra, tehát nem feltétlenül kellene, hogy
a kapcsolatban a nő legyen az erős, de ő egy ilyen álmodozó típus. Kelyhek. Hát mindenképpen egy vízjegyű férfival állunk szembe, amennyiben rezonál veled ez a kirakás. Nézzük tovább. A munka is érdekelne, de most legfőképpen nem is az van a fókuszban, úgyis, hogyha a kártyák akarják, akkor megkapjuk azt az üzenetet, nem kell ezen aggodalmaskodnunk. Amire rágörcsölünk, és amit görcsösen szeretnénk, soha nem jön el, soha. Ha elengeded a dolgokat, akkor hidd el, hogy az univerzum úgy fogja oda dobálni neked a lehetőséget, aztán te leszel az, aki egy kicsit megtorpan, és elkezdesz azon gondolkodni, hogy jó, hogy én ezt akartam, de mondjuk 2 évvel ezelőtt, és azóta már más dolgaim vannak. Na, érmék 2-es. Érmék 2-es, ezt most örülök is, hogy ezt a kártyalapot vettem ki, mert a másik esetben teljesen mást mondanák az érmék 2-esre, de most ez egyfajta könnyedséget mutat. Látod a kártyán? Látod ezt a könnyedséget? Tehát könnyen fogsz tudni dönteni. Te már nem azon görcsölsz, hogy szeretnél gyereket, te már ezt a projektet elengedted, te már élni szeretnél, és meg is lesz ez a lehetőség, meg is lesz ez a könnyedség érzet, hogy ténylegesen élvezni tud a pillanatokat, az adott pillanatokat. Én kimondottan örülök ennek a lapnak, maga a lap is szép, és az energiája is nagyon pozitív. Itt még ezen a férfin elgondolkodok, de hát jó, oké, igen, hát hogy ne vágynánk arra, hogy egy érzelmes férfi legyen. Hát jó. Meglátjuk, mi jön még ki a végére. Jó, rendben, 50-es szinglik. Érmék 5-ös, de miért? Ezt tudod, mit mutat? Azt, hogy a kapcsolat egy kicsit ingatag. De milyen kapcsolat? Vajon az, amiben most benne vagy? Vagy benne lehetsz egy olyan kapcsolatban, hogy elgondolkodtál? De akkor ez a kapcsolat valószínűleg nem egy felvállalt kapcsolat, mert ez egy ilyen nélkülözés kártya. Tehát úgy érzem, kedves 50-es szinglik, hogy valaki van itt köztünk, akit ez az energia akar megszólítani, hogy az 5-ös az ugye a 10 érmének a közepe, tehát hogy elégedetlen vagy a jelenlegi állapotoddal. Érmék 5-ös. Hát igen, ez egy mély sóhajtás volt, remélem hallottátok. Jó, oké, húzzuk tovább. 50-es szinglik. Kérem az univerzumot, hogy súgjon nekünk, mire számíthatunk. Aha, botok 8-as. Mi ez a kentaur? Nem talán egy nyilas? A botok megint csak tűzenergia, a 8-as pedig jó rezgések, valami elindult. Jaj, megnyugodtam. Itt az érmék 5-ös lap nagyon elgondolkodtatott, de ez a botok 8-as lap, ez meg megnyugtatott, hiszen valami elindult benned, és feltételezi, hogy hoz majd egy ilyen lendületet az életedbe. Na most ott tényleg egy olyan személy van, mint egy kentaur, látod? Tehát ők a nyilasok, tipikusan a nyilasok, de ezt nem jegyekre bontottuk most, oké? Tüzes energia. Gondolkozzál el, hogy mi lehet ez a te cselekedeted, ez nem a férfi. A férfi, aki megjelent az 50-eseknél, az egy érzelmes, érzelmei vannak feléd, vagy egy érzelmes férfit fogsz bevonzani.
de ugye itten ez a lap meg feltételezi, hogy lehet, hogy van is már valami kapcsolatod, ebből kellene kiszállni, jó úton vagy, hogyha abból ki szeretnél szállni, mert ez a 8-as meg lendületet hoz az életedbe, és lendületet ad egy ilyen tűzenergiával. Jó, hát magunkat se akarom itten, hogy túltolni, de azért még egy lapot kihúzok. Szinglik 50-esek. 50-es szinglik, jújúj, nem kellett volna, de így legalább tudjuk az igazságot, kijött a kardok, 9-es, majdnem ki is esett a kezemből. Gondok, vannak valamilyen gondjaid, de ezt megint csak azért még 5-ös tudom ide visszavenni, hogy valamit le kell zárnod, jó? Valamit most le kell zárnod, kedves 50-es szingli, és utána higgyél abba, hogy nagyon jó lehetőségek jönnek, méghozzá azért még 2-es megnyugtat téged, egyfajta könnyedséget ad, és a botok 8-as pedig elindít a jó rezgésekkel, elindít téged az utadon. Jó? És hát biztosan, hogy vannak 60-as szinglik is, ezért húzok nekik is kártyalapot, úgyhogy szeretettel üdvözöllek kedves 60-as, és bocsássátok meg, hogyha a nyelvem összeakad, mert retrográd Merkúrunk van, ami a kommunikációnkat gátolhatja, bár az egyik kirakásba kijött, hogy nagyon fontos lenne odafigyelni a kommunikációra is. Oké. 60-as szinglik. Mi várható, mit üzen a kártya? Erős vagy. Valamit nagyon erősen elhatároztál. Ezzel a nagyon erős energiáddal úgy érzem, mintha te nem is akarnál már párkapcsolatot, vagy pont az ellentéte, hogy nagyon erősen szeretnél kapcsolódni valakihez. Mert hogy a 60-as korosztálynak már teljesen más van fókuszba, mint a 30-40-eseknek, 60 éves korában az ember már inkább csak ilyen jó kis minőségi idő együtt töltésére vágyik. Hát már ott azért fontos lehet az érzelmek, hogy érezzük a másiknak a tiszteletét. Jó? Te egy erős nő vagy, ezt érzem a kártyából. Jó, húzok tovább, 60-as szinglik. Igen. Érmék 3-as. Na hát, kedvesem, ez az érmék 3-as, ez ilyen titkos tanításokra utal, de utalhat titkos kapcsolatokra is. A 3-asnak abban az esetben tudok örülni, amikor a kommunikációt mutatja, mert egy nagyon gyors energia, tudjuk a numerológiából is, hogy a 3-as személyes évünk egy gyors rezgésű év, a 3-as személyes évben mindig népszerűek lehetünk, jó a kisugárzásunk. Ez a érmék 3-as, ez valaminek a kijavítását feltételezi. Ismeritek már a másik típusú kártyámba, ott tényleg a titkos tanításokat mondanám elsődlegesen, de itt mégis egy más típusú energiát érzek. De mivel, hogy erős vagy, és nagyon céltudatosnak érezlek, tehát valamit szeretnél kijavítani a jelenlegi életedbe, vagy megjavítani a jelenlegi élethelyzetedet azzal, hogy mondjuk kapcsolódsz egy megfelelő társal. Mert azért a titkos dolgok, hát pillanatnyi örömet okoznak, azt kell mondanom, de nem ad akkora biztonságot, mint az, hogyha mondjuk valakivel még színházba is el tudsz menni. Jó, kardok 7-es, 60-as szingliknek kijött a kardok 7-es, egy vízöntő, még a hold is megjelenik energiával, kardok 7-es. Figyeld meg ezt a kártyát! A kardok, ez egy levegős jegy. Oké? A kardok 7-es, ez valami őszintétlenséget mutat.
Tehát kedves 60-asok, én azt hiszem, hogy pont ennek a korosztálynak már nincs szüksége a hazugságokra és erre a őszintétlenségre. Valamit lehet, hogy neked kell fölvállalnod, lehet, hogy valaki feléd őszintétlen. Húzok még rá lapot, hogy tisztázzuk, hogy mi lehet a helyzet. 60-as szinglikről beszélünk. Kardok apródja. Aha. Tehát levegős jegy. Kardok apródja. Ez egy nagyon fiatalos energia, tehát lehet a te energiád is, és hogyha kardok, akkor a szellemi, a kommunikáció is fontos a számodra. De a kardok apródja feltételezhet egyfajta olyan típusú energiát, hogy valaki szurkálódik ellened, vagy piszkál, vagy miért nem hagy már békén, hogyha 60 éves vagy, tehát már akkor nem gyermek vagy. Valószínűleg ott már a szülőket is úgy nagyjából elveszti az ember. 60 éves korában már ki az, aki még áskálódhat ellened? Mondanám azt, hogy lehet, hogy rossz baráti kapcsolatot ápolsz, nem tudok másra következtetni. Figyelj oda, 60-as szinglik, figyeljetek oda, légy szíves, nagyon sok olyan típusú kártya jött ki azzal az őszintétlenséggel, hogy ne csapjanak be benneteket. Nagyon sok az internetes csaló. Még egyszer felhívom mindenkinek a figyelmét. Óvatosan az online ismerkedéssel. Amennyibe az az úriember mindenféle kifogásokat talál, és nem tud veled személyesen találkozni, hidd el, hogy valószínűleg csalás áldozata vagy. Akinek fontos vagy, akárhány éves is vagy, akkor oda fog menni, és elhív téged egy kávéra, egy randevúra, hogy meglásson, megismerjen, és hogy érezze az illatodat. Jó? Kijött nekünk a 60-as szingliknek még a botokásza. Izgalmas lehetőség ez is, csak ezzel a sok kardokra megint csak felhívom a figyelmedet, hogy óvatosan most, jó? Most egy picit így azt mondom, hogy magaddal foglalkozzál, hogyha megteheted, akkor érdemes, hogy csatlakozzál abba a zárt közösségbe, ami nem sokára megint csak kibővül, hiszen ugye hozok nektek oda nagyon sok önismereti videót, ott is lesznek kirakások, ott is foglalkozunk numerológiával, asztrológiával többek között. Nagyon sok elemzést fogtok hallani tőlem, azért, mert hogy az elemzésekkel fogjátok megtanulni magát az önismeretet is, és példákat fogok nektek elmondani. Azért egy zárt közösségben, mert mégiscsak odafigyelünk, hogy személyiségjogokat ne sértsünk, jó? Tehát azért is érdemes csatlakozni oda, ott sem nem névvel fogom az elemzéseket említeni, de minden olyan előfizetéssel rendelkező YouTube csatorna tagomnak biztosítom az írásos anyagot is, hogyha tényleg tanulni, fejlődni szeretnél, akkor lesz rá lehetőséged. Jó? Ez egy jó rezgésű lap. Botokásza izgalmas lehetőség. Lehet, hogy pont most ez volt az az izgalmas lehetőség, hogy elmondtam, hogy csatlakozhatsz ahhoz az zárt közösséghez, ami tulajdonképpen egy nagyon egyszerű előfizetéssel, és egy nem drága, hiszen 999 forint, nem tudom most, mert azt nekem a YouTube kezeli azt a pénzügyi dolgokat. Jó, tehát várlak vissza sok-sok szeretettel benneteket, amennyiben tetszenek a videóim, megköszönöm, hogyha feliratkozol, hogyha esetleg értékelni szeretnéd a kirakásokat, vagy kaptál belőle valami értékes dolgot, akkor megköszönöm, hogyha lájkolod a videókat, ez neked semmibe nem kerül, tényleg csak egy gombnyomás, nekem pedig segíti a csatornám fejlődését,
márpedig, hogyha fejlődik a csatorna, és a közösség számába is többen leszünk, higgyétek el, hogy az engemet is arra motivál, hogy minél több információt osszak meg veletek. Az én tapasztalataim az már azért spirituális úton is több mint 20 éve folyamatosan a tanulással telik, és a tapasztalatok gyűjtésével, és a tapasztalatok megosztásával, és abba is, hogy segítselek benneteket. Jó? Várlak vissza nagy-nagy szeretettel, köszönöm szépen, hogy itt voltál. Sziasztok!